Miért lett Hawaii az USA része? Röviden, pénz, befolyás és egy puccs. Az 1800-as évektől amerikai kereskedők és cukorültetvényesek érkeztek Hawaii-ra, és gyorsan átvették a gazdaság irányítását. 1875-ben az USA vámmentességet adott a Hawaii cukorra, így az ország gazdaságilag függővé vált Amerikától. 1891-ben Liliuokalani királynő megpróbálta visszaadni a hatalmat a hawaiiaknak és csökkenteni az amerikai befolyást. Erre 1893-ban az amerikai konzul és helyi üzletemberek puccsot szerveztek amerikai tengerészgyalogosok támogatásával. A királynő a vérontás elkerülése érdekében békésen megadta magát, bízva abban, hogy az USA majd helyreállítja hatalmát. Az akkori amerikai elnök Grover Cleveland valóban jogellenesnek nevezte a puccsot, de nem tudta visszaállítani a királyságot. A következő elnök McKinley viszont stratégiai katonai előnyt látott Hawaiiban. Főleg a Csendes-óceán feletti kontroll miatt, ezért 1898-ban az USA annektálta. 1900-tól Hawaii amerikai terület lett, majd 1959-ben az Egyesült Államok 50. tagállama.